Testsúlya 65 kg, és a Norbertnek ez a második mérkőzése, eddig a mérlege még győzelmet mutat. Hát nagyon reméljük, hogy itt a második meccsen is meg lesz neki az eredmény. Egy nagy tapsot kérünk! És a Kiksorokra várjuk a harcosok klubjából, Debrecenből érkezik Hajzer Dániel! Az edzője is, ugye, ahogy említettem, a harcosok klubjából érkezett Debrecenből. Amatőr MMA és Európa Kupa győztes második helyezett. Úgyhogy gratulálunk neki is, és köszönjük a kék sorokban Hajzer Dánielt! Mi történt? Jó hozzállom fel akkor, mi? Nem figyeltem, úgy biztos jó. Tapasztaltam. A biciklis felsőben van, megeszik. Majd meglátjuk. Amúgy is meg kell. És az első menet pillanatokon belül kezdetét veszi. Dániel pedig felkészül. Két életerős titán! Hát nem viccelnek a srácok! Maradjálva! Fejbe a kezel és dugd már el a fejed, Norci, nem kell! Hú, bazd! Ó, meg! Norci, fejbe a kezel és dugd már a fejed! Vigyázz a három! Vigyázz ki! Állj már fel! Mindenmelyiket megfeszítve! Üzenek a srácok! Egy perc van még az első menetből! Tehát Varga Norbert és Hajzer Dániel!
20 másodperc van még hátra. Azaz! Utolsó másodpercek az első menetből, és vége! Nagyon szép volt, fiúk!